HB Body C423 Lens Clear lámpabúra lakk spray. Az évek alatt besárgult, lemattult a fényszórója? Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan tudja újjávarázsolni néhány egyszerű lépésben, akár otthoni körülmények között is. Ezek a műanyag alkatrészek a nap UV-sugarainak hatására szerkezeti károsodást szenvednek, amit csak fokoznak az egyéb mechanikus behatások, mint a por, a jég vagy akár az automosók. Ezek hatására a lámpabúra felülete besárgul, lemattul, ami a fényszórók hatásfokát nagy mértékben ronthatják. Erre a problémára nyújt kiváló megoldást a HB Body által kifejlesztett HB Body Lens Clear lámpafelújító lakk spray. Mi az a néhány dolog, ami kell hozzá? Csiszolópapírok P500-tól P3000-es szemcseméretig, maszkoló szalag, maszkoló papír, egy szilikon eltávolító spray és egy HB Body lámpabúra felújító lakk. A termékek a videó végén említett helyeken elérhetőek. A HB Body lámpabúra felújító lakk használata rendkívül egyszerű, nem szükséges edző hozzá, rendkívül jól tapad és kiváló, magas fényű felületet kapunk a használatával. Első lépésként, ha a lámpabúrát nem szereljük ki, akkor ragasszuk körbe és a motorteret maszkolópapírral takarjuk le, hogy se por, se a lakkréteg ne kerüljön bele. Ezután csiszoljuk meg a felületet P500-as szemcseméretű körpapírral, amihez használjunk 5-10 mm-es köztes alátétet, interfészt. Ez segít az egyenletes csiszolásban, és segítségével elkerüljük a kikopást, főleg az éleknél. Harmadik lépés, csiszoljuk meg a teljes felületet P800-as vizes csiszolópapírral. Negyedik lépés, ismételjük meg az előző folyamatot P1200-as csiszolópapírral. Ötödik lépés, ismételjük meg az előző folyamatot, de már P1500-as csiszolópapírral. Hatodik lépés, ismételjük meg az előző folyamatot P2000-es csiszolópapírral. Hetedik lépés, a karcok eltüntetése véget még egy P3000-es csiszolópapírral csiszoljuk át a felületet. Minden lépésnél a teljes felületet csiszoljuk át. Ezután tisztítsuk meg a felületet HB Body 770 zsírtalanítóval, ami történhet akár sprayvel is. Fújjuk a felületre, majd egy puha ronggyal töröljük át, és hagyjuk teljesen megszáradni. Befejezésként
A spray palack alapos felrázása után minimum 2 perc fújjuk fel a HB Body lámpalakkot a felületre. Ez 2 rétegben történjen. Az első réteget 20-30 cm távolságból vízszintesen, majd körülbelül 15 perc szellőztetési idő eltelte után ugyanilyen távolságból, de függőlegesen fújjuk a lakkot vékony rétegben a felületre. A 15 perc szobahőmérsékleten értendő, ami körülbelül 23 Celsius fok. Ennél hidegebb időben több, melegebb időben egy kicsit kevesebb idő is lehet a szellőztetés. Ha a lámpát kiszereltük, 1 óra eltelte után visszaszerelhető. Fontos, hogy a művelet után az autómosás 2 hétig nem ajánlott. HB Body lámpalak spray. Tökéletes végeredmény. A Totalux termékeit keresse az önhöz legközelebb eső fényezési szaküzletben vagy festékboltban, Budakalászon szaküzletünkben, vagy rendelje meg a www.totalux.hu webshopunkban a videó alatt található linken. Ha tetszett a videónk, nyomja meg a like gombot és iratkozzon fel a csatornánkra, hogy elsőként értesüljön az új tartalmakról, kedvezményekről.